Normafa beruházás, már készül a megvalósíthatósági tanulmány. Parlagfű, akár 5 millió forintig is terjedhet a bírság. Kacagányok és kacabajkák, meseíró pályázatra jelentkezhetnek a kerületi gyerekek. 19 óra van, jó estét kívánok, hegyvidéki híreinket látják. Néhány éven belül Budapest legnagyobb és legmodernebb sportparkja jöhet létre a Normafánál. A hegyvidéki önkormányzat és a kormány együttműködésében megvalósuló beruházásról már megkezdték az előzetes egyeztetéseket. A következő években olyan közparkot alakítanak ki, amelyben sícentrum, kerékpárutak és parkolók is helyet kapnak. A Normafát és környékét kirándulók és sportolni vágyók ezrei látogatják, ám a terület régóta nem rendelkezik az őket kiszolgáló infrastruktúrával. A helyzet rendezésére a hegyvidéki önkormányzat a kormányzattal együttműködve elindította a Budapest legnagyobb sportparkja beruházást. Pokorni Zoltán polgármester elmondta, a környék státusza jogilag védett erdő, mely része az Európai Unió Natura 2000-es hálózatának, de már keresik azt a megoldást, amivel a terület úgy alakítható hivatalosan is közparká, hogy közben nem sérülnek a természet értékei. Ez nem park, nem közpark, hanem egy védett erdő. A maga kötöttségeivel, ezért egy padot, egy szemetest, egy játszószert nem tudunk elhelyezni. És a kormány a múlt héten vitatta első ülésben azt a tervet, hogy ezt a parkot, ezt valóban parkként használhassuk mi hegyvidékiek, vegyük ki abból a építészeti besorolásból, ahol most van, és parkként tudjuk fejleszteni. Illetve az állam a Pilisi parkerdő helyett bízza ennek a parknak a gondozását az önkormányzatra és a fejlesztését is. A fejlesztés a Zugligeti úttól egészen a Jánoshegyi kilátóig tartó területet ölelné fel. A projekt keretében új sí- és bobpályák kialakításával, valamint ha szükséges hóágyuk üzembe helyezésével új sícentrumot hoznának létre. Emellett pedig meghosszabbítanák a fogaskerekű útvonalát, valamint kerékpárutakat és parkolókat is építenének. Télen, amikor leesik az első hó, szinte lehetetlen megállni. Ott a síház környékén, az Edvillés úton, vagy az Ötvös úton szinte végig parkolnak az autók. Hogy ezen úrrá legyünk, ezen a káoszon, ez szolgálja új parkolóhelyek kijelölése, részben fönt, a hegytetőn, a Normafa Hotel mögötti területen, részben lent a sípálya alján, az egykori fászános vendéglőt bevonva, illetve annak a területét bevonva a fejlesztésbe. De az igazi megoldás az, hogy nem autóval érkeznek a sétálni vagy sportolni vágyok, hanem tömegközlekedéssel is elérhető legyen. Ez a legnehezebb feladat, ugye a fogaskerekűről már régóta beszéltünk, hogy a fogaskerekűt lent a Moszkva térig elvinni, fönt pedig a normafai síház magasságáig elhozni, hogy gyakorlatilag a metróval összekötve valamennyi budapesti számára megközelíthetővé válik ez az új park és élvezhetővé. Pokorni Zoltán elmondta, fontos cél, hogy a Normafa sí és rekreációs funkcióját visszaállítsák. Így az ideérkezők számára minden évszakban biztosítottá válna a sportolás és kikapcsolódás lehetősége. Ez természetesen nem lesz egy ausztriai sípálya, tehát nem lesz egy olyan síparadicsom, ahova egy hétre elutaznak a családok, nem fogja ezt pótolni, de arra nagyon alkalmas lesz, hogy a gyerekeinket vagy unokáinkat itt otthon tanítsuk meg síelni, és ha már biztosak, jók, biztonságosan tudnak síelni, akkor visszük el őket egy ilyen hosszabb kirándulásra. Illetve hát még egy dologra alkalmas, hogy délután, munkaidő után 5-től 6-tól, akár 8-ig, 9-ig, 10-ig lehessen síelni hétköznapokon is. És a síelés ez ne ilyen évi, egyszeri, egyhetes akció legyen, hanem egy állandó, velünk élő sportolási lehetőség. A Budapest legnagyobb sportparkja beruházást több lépcsőben valósítják meg. Elsőként a megvalósíthatósági tanulmányt készítik el, majd pedig a kisebb beruházásokat hajtják végre. Az ehhez szükséges anyagi erőforrásokat a központi költségvetésből biztosítják. Első év ezeknek a terveknek az elkészítése, tehát a hatásvizsgálat, megvalósítási tanulmány elkészítése. Mi úgy számoljuk, hogy ezeknek a kisebb fejlesztéseknek, tehát a felvonó, a hóágyú, a libegő rendbetétele, a síház rendbetétele, a sporthotel átalakítása, ez olyan 4-5 milliárd forintot emészthet föl 4 év alatt.
Ezt mi a központi költségvetésből egy kiemelt program keretében igyekszünk igényelni. Jóval nagyobb összeg, ennek a négyszeresét kitevő összeg a fogaskerekűek hosszabbítása. Erre előbb vagy utóbb szükség lesz, tehát ezt mindenképpen meg kell valósítani, akkor is, hogyha van park a normafa vagy a hegy tetején, akkor is, hogyha nincs. Pokorni Zoltán hozzátette, a fejlesztés révén létrejövő park üzemeltetése és rendben tartása 20-30 munkahelyet biztosítana a környéken élőknek. Véget ért a türelmi időszak, június 30-áig kellett kiirtani és lekaszálni a parlagfüvet. Aki ezt elmulasztotta, büntetésre számíthat. A parlagfűvel borított terület nagyságától és fertőzöttségétől függően szabják ki a bírságot. Ez 5000 forinttól 5 millió forintig is terjedhet. Erre azért van szükség, mert több mint 1,5 millió ember érzékeny a pollenjére. A parlag fűtásáról törvény rendelkezik, június 31-ig minden tulajdonosnak kötelezettsége, hogy a területét lekaszálja. Ezt az önkormányzat is az első kaszálást már elvégeztette a közterületeken, a második kaszálást is hamarosan meg fogjuk kezdeni. A lakosság számára fontos, hogy ennek az időpontnak eleget tegyen, mert amennyiben nem tesznek eleget, úgy a illetékes hatóságok, a 12. kerületben jelen esetben a jegyző, az intézkedhet a tulajdonosok ellen, kényszerkaszálással vagy pedig bírsággal sújthatja a tulajdonosokat. Szükséges a reggeli vagy nem a szervezet számára? Egyre többet hallani arról, hogy nem is olyan fontos a kiadós reggeli, mint ahogy azt korábban gondolták. Elég, ha csak bekapunk valamit a munkába indulás előtt. Ezért felkerestünk egy táplálkozásterapeutát, hogy választ adjon kérdésünkre. Kell-e reggelizni vagy sem? Reggelizni vagy nem reggelizni? Ez itt a kérdés. Egyre több olyan kutatási eredmény, tanulmány és cikk jelenik meg, amelyek cáfolják, hogy a reggelinek jótékony hatásai lennének. Egy német kutatócsoport szerint, aki kiadós reggelit fogyaszt, napközben ugyanolyan éhes lesz, mint az, aki csak keveset eszik reggel. Ezért felkerestünk egy táplálkozásterapeutát, hogy mi a véleménye. Szükséges-e a reggeli vagy sem? Én a napi háromszori étkezést tartom, fő étkezést tartom fontosnak, és ebbe a reggelit is beleszámolnám, mindenféleképpen nem hagynám ki. Én elsősorban gabonaféléket szoktam ajánlani, így aztán ebbe beletartozik a hagyományos kenyér, de hogyha valaki igazán jól meg szeretné tölteni a pocakját, és meg szeretné alapozni a napját egy jó reggelivel, ami kitart, ami energiát ad, ami segít abban is, hogy élvezze a nyáron akár a strandolás vagy a sportolásnak a pillanatait is, illetve hogyha valaki véletlenül dolgozik vagy tanul, akkor is érdemes jól megalapozni a napját egy jó reggelivel. Én erre gabonakásákat, illetve a gabonakásának egy olyan formáját, amit nem kell megfőzni, és kása formájú, ez a kollát reggelit szoktam ajánlani. Az úgynevezett kollát reggelit Kollát Werner német orvos és táplálkozástudós fejlesztette ki. Ennek a reggeli típusnak az a lényege, hogy minél több természetes és nyersanyagot együnk az első étkezés során. Nem terheli túl a gyomrat, és mégis minimum 4 órán át jól lakottságérzetet kelt. Ha valaki nem finomított szénhidrátokból készült péksüteményekkel igyekszik megalapozni a napját, amiknek a hatása néhány órán belül kifúj, ez olyan, mint egy olcsó elem, amit az ember betesz a fényképezőgépébe vagy a távirányítós autójába, és egy fél óra múlva azon csodálkozik, hogy miért nem megy. A kollát reggeli vagy a gabonakássák, teljes gabona szemeket tartalmazó kássák, kiegészítve olajos magvakkal, esetleg idegen sajtót olajol, egy kis asszalgyümölcsel, mazsolával, fahéjjal megfűszerezve, mindjárt vonzó így esetleg ez a recept féleség is, amit itt mondok. Ezek olyanok, mint a tartós elem. Ezek nem illannak el az ember szervezetéből, nem fog kopogni a szeme fél 10-10, fél 11 felé délelőtt, hanem bizony ezzel nyugodtan egy akár későbbi ebédig is ki tudja húzni. Ezzel tehát dr. Medgyessy Gábor táplálkozásterapeuta megcáfolta azt a tévhitet, miszerint nem szükséges a reggeli étkezés. De gondoljunk csak vissza arra, mint mondtak nagyszüleink annó. Reggeliz, mint a király, ebédelj, mint a polgár, vacsorázz, mint a koldus. A kacagányok és a kacabajkák ősi ellenségek. Egy napon azonban Alfi, a kacagány fiú és Pittypang, a kacabajka lány barátságot köt. Erről szól Bosnyák Viktória meséje, amit a kerületi iskolások fejezhetnek be az Ugocsa utcai Szabó Ervin könyvtár által meghirdetett Ketten írtuk című meseíró pályázat keretein belül.
10. alkalommal rendezi meg a Szabó Ervin könyvtár 12. kerületi könyvtára a Ketten írtuk elnevezésű meseíró pályázatot. Idén Bosnyák Viktória Szomorú kacagány című meséjét kell folytatniuk a pályázatra jelentkező gyerekeknek. 2004-ben indult ez a pályázat, az elődöm Gere Benné Tóth Éva indította el, akkor az első mesét Lázár Ervin írta, az a szokás alakult ki, hogy a mese első felét kapják meg a gyerekek, és az a feladatuk, hogy folytassák a történetet, kiki ízlése, fantáziája, kedve szerint alakíthatja ezt a történetet, és akkor lehet illusztrációkat is készíteni a meséhez. És adunk mindig egy pár hónap gondolkodási időt, és akkor várjuk a beérkezett pályázatokat. A hagyomány szerint az előző évi meseíró ajánl írót a következő évre. A 10 év alatt több neves szerző is írt már a könyvtárnak. Lázár Ervin 2004-es meséjét ki is adták könyvformájában. Minden évben a könyvtár más szerzőt kért fel a mese megírására, tehát felkértük már Darvasi Lászlót, Laszfi Jánost, Varró Dánielt, Tóth Krisztinát, úgyhogy nagyon sokan, és tényleg a magyar gyerekirodalmi szerzők színejavát felkértük erre a feladatra. Ebben az évben Bosnyák Viktóriát kérte fel a könyvtár, és ő egy nagyon kedves mesét küldött nekünk. A meseíró pályázatra azok jelentkezését várják, akik 18 év alattiak, és vagy a 12. kerületben laknak, vagy a 12. kerületben járnak iskolába, vagy tagjai a fővárosi Szabó Ervin könyvtár 12. kerületi könyvtárának. A mesét maximum 2A4-es oldal terjedelemben kell folytatni. A kerületi gyerekek meséit és rajzait várjuk elsősorban, tehát akik a kerületben laknak, vagy ide járnak iskolába, vagy valamilyen kerületi kapcsolatuk van, azoknak a meséit várjuk. A meséről, annak szereplőiről, és hogy mik is azok a kacagányok és kacabajkák, az írót, Bosnyák Viktóriát kérdeztük. Furcsa kis lényekről, virágos fejű kacagányokról és kacabajkákról. Persze nagy kérdés már önmagában az is, hogy én találtam-e ki ezt a két elnevezést, vagy netán létezik? Léteznek-e, mint furcsa kis virágos fejű lények, vagy netán valami teljesen más jelent ez a két szó? Azért remélem, hogy a gyerekek ennek is utána fognak nézni. A mesét nem csak folytatni lehet, hanem illusztrálni is, ami minden évben nagyon népszerű, hiszen a gyerekek imádnak rajzolni. Én azt gondolom, hogy a rajzok tekintetében ez elég könnyű feladat, sőt, talán sokakat inspirál is, a lányok egész biztos, hogy imádnak virágokat rajzolni, én legalábbis kiskoromban mindig királykisasszonyokat és virágos rétet rajzoltam, nem mintha bármi tehetségem lenne az illusztrációhoz. Biztos vagyok benne, hogy színpompás rajzokkal fogják megörvendeztetni a könyvtárat. Ami a történetet illeti, talán ez egy kicsikét nehezebb, kíváncsi is vagyok, hogy itt ugye pont egy konfliktus résznél, pont a probléma kezdeténél vágta el a könyvtár a történetet, ahol ezt folytatniuk kell. Hát, hogy vajon ők milyen megoldást találnak rá, ez kifejezetten érdekes, hiszen az is lehet, hogy az ő megoldásuk jobb is lesz, mint az enyém. Az idei szerző, Bosnyák Viktória örömét fejezte ki, hogy ő lehet a jubileumi meseíró ezen a pályázaton, és véleménye szerint ez egy jó alkalom arra, hogy az író, olvasó és a könyvtár kapcsolatot teremtsen egymással. Rettentően büszke vagyok, hogy én lehetek a 10. a jubileumi író, aki ebben részt vett, főleg az illusztris névsort ismerve. Azt gondolom, hogy ez nagyon-nagyon jó pályázat, és hogy ezek a neves tehetséges szerzők mind hajlandóak voltak külön egy könyvtár számára gondolkozni, lelküket belerakni egy újabb mesébe, akár megjelent az könyvformában, akár nem. Ez is jelzi azt, hogy valamennyien igyekszünk a kapcsolatot tartani az olvasókkal és a könyvtárakkal, mert maguk a könyvtárak, illetve hát nem az épületek, hanem természetesen a könyvtárosok rettentően fontosak a számunkra. A mese befejezését, valamint az illusztrációkat augusztus 31-ig adhatják le a gyermekek az Ugocsa utcai vagy az iskola könyvtárban. Az ünnepélyes eredményhirdetés és a legjobbak jutalmazása az októberi fővárosi könyvtári napok alatt lesz a kerületi Szabó Ervin könyvtárban. A nyertes Bosnyák Viktóriával együtt olvashatja fel meséjét. Híradónkat visszanézhetik a www.hegyvidéktv.hu weboldalon. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!